Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt megjelentek! Mezőberény város önkormányzata nevében tisztelettel köszöntöm Önöket a Mezőberény szennyvíz tisztító telep fejlesztése című KEHOP 22215-2019 00143 azonosító számú projekt keretében megrendezésre kerülő zárórendezvényen egybekötött sajtótájékoztatón. Tisztelt jelenlevők! Megvalósult a Mezőberény szennyvíz tisztító telep fejlesztése elnevezésű projekt, melyet Mezőberény város önkormányzata és az Építési és Közlekedési Minisztérium konzorciuma valósított meg. A vissza nem térítendő 1,974 milliárd forintos beruházás, fejlesztés, a környezet és energiahatékonyság operatív program 2019-ben meghirdetett pályázatának köszönhető. Felkérem Siklósi István urat, Mezőberényváros polgármesterét tájékoztatójának megtartására. Mezőberényváros önkormányzata nevében és a lakosság nevében is tisztelettel köszöntöm Önöket. Én nem fogok számháborúzni, mint ahogy a kolléganő tette, nem fogom tudni fejből elmondani ezeket a számokat, ami a pályázatot illeti. Viszont el tudom azt mondani, hogy mit jelent Mezőberénynek ez a pályázat, pontosabban a beruházás megvalósítása. Mezőberény 2014-től mintegy 6 milliárd forintnyi fejlesztéssel gazdagodott önkormányzati szinten. Ennél lényegesen több összességében, nem tudom pontosan mennyi, de a vállalkozások is nagyon sok forrást kaptak a magyar államtól. Ennek a 6 milliárd forintnak a nagyságrendjét lehet érzékelni, hogyha azt mondom, hogy a Mezőberény város idei költségvetése nagyjából ekkora összeg lenne, ha nem lenne benne egy nagy szám, ami a szennyvíztisztító telep felújításának a költségei miatt került bele. A 6 milliárdból körülbelül 2 milliárd az, ami a szennyvíztisztító telep felújítása miatt került a 14-től való fejlesztési forrásaink közé, de azt gondolom, hogy nem ez a legnagyobb dolog, hogy egy ekkora összeg került elköltésre Mezőberényben, fejlesztésre fordítva, hanem az, hogy milyen eredményt jelent ez a városnak. Elsősorban környezetvédelmi szempontból borzasztóan fontos, hiszen olyan minőségű vizet enged ki most már a szennyvíztisztító telep, amely akár azonnali öntözésre is használható. Persze nyilván ehhez a szakembereknek össze kell rakni, hogy hogyan és miként működjön ez a rendszer. Másrészt pedig azt gondolom, hogy üzembiztonság szempontjából nagyon fontos. Korábban voltak olyan időszakok Mezőberényben, amikor egyes részek, elsősorban a mélyebben fekvő település részek nem mindig tudták a szennyvízüket normálisan leereszteni, illetve az ott lakók leereszteni a vízüket. Innentől kezdve azt gondolom, a szakemberek ezt mondják, hogy ez nem fog bekövetkezni a továbbiakban, hanem folyamatosan, amint egy 12.500 lakos egyenértékű tisztító telep fogja tudni biztosítani a keletkező szennyvíznek a tisztítását. Hát ezért fontos Mezőberénynek, mert a környezetünket ezzel tudjuk védeni, a környezetünket tudjuk tisztábbá, jobbá tenni, másrészt pedig azért, mert egy olyan üzembiztos működés következik be, aminél a lakosok nem fogják észrevenni, hogy hát van egy ilyen rendszerünk, ami működik. Egyébként is a lakosságot kevésbé érdekli, hogy van egy ekkora beruházás Mezőberényben, sokkal jobban érdekli őket az út, a járda, a közvilágítás kérdése, de azt gondolom, hogy infrastruktúra nélkül egyetlen egy település sem lehet élhető. Ezért fordítunk nagyon sok figyelmet az ipari területeknek a kialakítására és hasznosítására, valamint igyekszünk az útjaink karbantartásához is forrásokat biztosítani. Én kívánom mindenkinek, hogy azt a áldozatot, amit a magyar állam hozott Mezőberényért, és ezúton is megköszönök, valamint mindazoknak, akik tettek azért személy szerint is, hogy itt Mezőberényben egy ilyen nagyságrendű beruházás készüljön el. Én azt gondolom, hogy mindenkinek köszönet, és ez egy nagyon nagy előrelépés városunk életébe. Mindenkinek kívánom, hogy normális módon tudjuk használni még nagyon sok ideig ezt a
létesítményt. Köszönöm szépen. Megköszönöm Siklós István polgármester úr gondolatait, és felkérem Dankó Béla képviselő urat, ossza meg az eseménnyel kapcsolatos gondolatait. Tisztelt miniszter úr, polgármester úr, tisztelt hölgyek, urak, kedves vendégek, mezőberények! Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit ezen a sajtótájékoztatón, amely egyben talán átadó ünnepség is, az elkészült szennyvíztisztítónak az átadása. Én azt gondolom, hogy mi, akik itt élünk ebben a térségben, nem véletlenül élünk itt. Szeretjük ezt a vidéket, nem csak azért, mert ide köt a családunk, ide kötnek a gyermekkori emlékeink, hanem azért is, mert szép itt a természeti környezet, szép a táj, szeretjük a vidéki életet. Nem véletlenül választottuk ezt az életet, és nem pedig egy nagyvárosi létet. Ahhoz azonban, hogy akik itt maradtak vidéken, jól érezzék magukat, ahhoz nyilván az is kell, hogy lehetőség szerint próbáljunk meg olyan szolgáltatási színvonalat teremteni a vidéken élőknek, amely hasonlít, megközelíti, vagy akár el is éri azokat a szolgáltatási színvonalú szinteket, amely a nagyvárosiak számára elérhető. Hála Istennek azt látjuk a térség településeinél, akár itt Mezőberényben is, hogy a település vezetése, az önkormányzatok, hála Istennek jól gondolkozva, nagyon sok olyan fejlesztést hajtanak végre a településen, ami ezt a célt szolgálja. Látjuk azt, hogy igyekeznek megfelelő környezetet biztosítani az itt lévő vállalkozásoknak, igyekeznek segíteni a vállalkozások működését, akár ipari területek fejlesztésével, akár más infrastrukturális fejlesztésekkel, ami segíti a vállalkozókat. És látjuk azt is, hogy ezeket a szolgáltatásokat, legyen az akár oktatás, egészségügy, vagy a vízzel kapcsolatos szolgáltatások, ivóvíz és szennyvíz kezelési szolgáltatás fejlesztése mind-mind igyekeznek megvalósítani közös cél elérése érdekében. Hála Istennek itt Mezőberényben is nagyon-nagyon sok minden történt az elmúlt időszakban. Kb. 14 milliárd forint az, ami az elmúlt években ide érkezett különböző támogatási forrásokból. Ez persze nem csak az önkormányzathoz érkezett, mint ahogy polgármester úr jelezte is azt a számot, ami az önkormányzathoz érkezett. Ebben benne vannak a településen működő vállalkozások is, a fejlesztéseikkel és az ahhoz kapott támogatással. Ez én azt gondolom meglátszik a településen, meglátszik a városon, egy nagyon szép élhető város Mezőberény. Én bízom abban, hogy a jövőben még többen fogják ezt az utat választani, akik elkerülnek esetleg főiskolára, egyetemre, el fognak gondolkozni azon, hogy hazajönnek és itt folytatják az életüket. Főleg azon fejlesztések ismeretében, amelyekről miniszter úrral beszélgettünk itt az elmúlt órákban, amik arról szólnak, hogy olyan közúti fejlesztések, közúti infrastruktúra fejlesztések zajlanak majd a közeljövőben, amely közelebb fogja hozni akár a mezőberényiekhez is azokat a nagy településeket és azokat a nagy beruházásokat, ipari beruházásokat, amelyek rengeteg munkahelyet fognak teremteni, a legképzettebb munkaerőtől a betanított munkásig mindenki megtalálja majd a maga számítását ezeken a területeken, és aki nem talál itt Mezőberényben munkát, annak már nem kell feltétlenül elköltöznie majd a településről, hanem választhatja a belátható időn belüli munkába járást, az ingázást ezeken az utakon. Én nagyon köszönöm a kormánynak azt, hogy az M44-es útépítése már ott tart, hogy hamarosan be fog fejeződni ennek a kivitelezése, és nagyon köszönjük azt is, hiszen ez talán még fontosabb a mezőberényieknek, hogy a nem 47-es útépítése is hamarosan elkezdődhet, hiszen az előkészítésről már döntött a kormány. Köszönjük, miniszter úr, ezt a támogatást. Ha már szennyvízről beszélünk, akkor hadd említsem még azt is önöknek, hogy hála Istennek nem csak itt Mezőberényben, hanem ahol még hiányát láttuk ennek a fejlesztésnek, ott sok helyen elindulhatott a munka. 3 településen zajlott hasonló beruházás Mezőberénnyel együtt, ahol új szennyvíztisztító épülhetett, illetve most jelen pillanatban 3 település összefogásával zajlik, a kivitelezéssel is elindult már egy agglomerációs szennyvízhálózat fejlesztésnek. Ezzel együtt 12,4 milliárd forintot költünk most a szennyvízhálózat, szennyvíztisztítók építésére, és még 2 olyan települési szövetség van,
akik szeretnék, hogyha szennyvízhálózat épülne és szennyvíztisztító épülhetne náluk. Egy már előkészített program van, és még egy olyan települési szövetségünk van, aki ezt szeretné elvégezni a közeljövőben ezt a munkát. Azért, amit már említettem, hogy a polgárainak olyan környezetet, olyan szolgáltatásokat tudjan biztosítani, ami még élhetőbbé, még lakhatóbbá teszi az adott települést, és lehetőség szerint ne kelljen elmenni ahhoz, hogy egy jól élhető települést találjon magának, hanem máshol találja meg a megélhetését, a munkahelyét, de élni a jól ismert, szeretett és a családdal, barátokkal, ismerősökkel teli településen tölthesse. Én kívánom Mezőberénynek, hogy ne ez legyen a közeljövő utolsó átadása, és tudom, hogy nem is ez lesz, hiszen lesznek még átadásaink a közeljövőben. Bízom abban, hogy a jövő is a fejlesztésekről fog szólni, és Mezőberénynek a dicső múltja mellé egy nagyon szép jövőt tudunk biztosítani. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönöm Dankó Béla képviselő úr szavait, és felkérem Lázár János miniszter urat tájékoztatója megtartására. Igen, tisztelt polgármester úr, kedves polgármester kollégák! Mindenkit nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök a kormány nevében és képviseletében abból az alkalomból, hogyha jól értettem a képviselőtársam és polgármester úr invitációját, akkor a mai napon lezárásra kerül Mezőberényben, ezen a 10 000 fős településen mintegy 4000 háztartás számára a zárt szennyvízcsatorna hálózat kiépítése, és nem csak a hálózat kiépítése, hanem a szennyvíztisztító megépítése is, ami több mint 2 milliárd forintba került, és ezért köszönettel tartozunk az európai adófizető polgároknak, és különösképpen a magyar adófizető polgároknak, hogy ezt a lehetőséget megteremtették. Szeretnék gratulálni a beruházáshoz természetszerűleg. Nyilvánvaló, hogy ez jelentős életminőségbeli előrelépést fog hozni ebben a közösségben is, mint Békés megye további településein, hiszen most 3 településről is beszélt képviselő úr, Dévabánya, Békés-Szentandrás és Mezőberény polgárai zárják le ennek a beruházás sorozatnak a megvalósítását, és az ivóvíz rekonstrukción túl, amely már korábban a megyére jellemző volt, most a szennyvízhálózat kiépítésében léptek jelentőset előre. Magyarország nagyon régóta tervezi, és nagyon fontos célkitűzésének tartja, hogy a magyar választópolgárok, magyar háztartások és magyar lakosság számára az életminőség egy alapvető föltételét garantálja, minden háztartásba jusson el a vezetékes víz, jó minőségű ivóvíz, és az elhasznált víz felhasználásra, kultúrált felhasználásra kerüljön. Azt tudom önöknek mondani, hogy 32 évvel a 90-es rendszerváltozás után, most 2023-ra jut el Magyarország oda, hogy a 2000 főnél nagyobb településeken elértük azt, hogy megvalósítottuk a zárt ivóvízhálózatot és a zárt szennyvízhálózatot, illetve a előállított szennyvíznek a kezelését, és értelemszerűen 21. századhoz méltó és alkalmas felhasználását. 30 évnyi munka van abban, hogy Mezőberényben egy ilyen beruházást lezárhatunk, és sok-sok ezer milliárd forint, amit a választópolgárok a saját pénzükből, a települési önkormányzatok az adóbevételükből, a magyar állam a saját közösségi adóbevételéből, és természetesen az adófizető polgárok, Európában pedig Magyarország támogatásával járultak ehhez hozzá. Ennek a beruházásnak jelentősége van azért is, mert Békés megye a vizek megyéje, hiszen a tisztított szennyvíz majd a Kőrösbe, az egyik Kőrösbe folyik, nem is olyan messzire innen, és a 21. században egy stratégiai kincsé válik és alakul az ivóvíz, egy országnak az értékét, erejét, befolyását, és az ott élő emberek boldogulásának a lehetőségét meg fogja határozni azt az időjárás és a klímaváltozásával párhuzamosan, hogy rendelkezik-e megfelelő mennyiségű és megfelelő minőségű vízzel. Ez fontos lesz az emberi élet szempontjából, de fontos lesz a gazdaság szempontjából. Ahol van édesvíz, ott lesz gazdasági fejlődés és növekedés, és ahol van édesvíz, ott az ott élő polgárok nyugodtan, biztosan tudnak majd élni, hiszen a víz jelenti az élet és a boldogulás föltételét a 21. században. Ilyen szempontból a gázból, olajból és a 20. században ásványi anyagokból meggazdagodó országok sorába léphetnek azok az országok, és ezáltal hatalommá válhatnak, amelyeknek a természetes édesvíz kincse az jelentős. Az az igazság, hogy minap láttam egy összefoglalót,
Áder János köztársasági elnök alapítványa, a Kékbolygó Alapítvány csinált egy kiállítást, ahol szembesítették a diákokat azzal, hogy egy tusoláshoz 15 liternyi édesvizet, általában Magyarországon ivóvíz minőségű édesvizet használunk föl, miközben az afrikai kontinensen egy pohár, egy üveg vízért emberek képesek, készek és rá is szorulnak arra, hogy egymással szembeforduljanak. Iszonyatos pazarlás, amit a vízbázissal végbeviszünk, miközben Magyarország édesvízi nagyhatalom és édesvízi nagyhatalom lehetne. Nagyon kevés olyan ország van a világon, amelyből több édesvíz folyik ki, mint amennyi beáramlik. Magyarország olyan ország, ahol a rajtunk átfolyó folyóknak és a Balatonnak köszönhetően több édesvíz hagyja el az ország határait, mint amennyi az országba bejön. És ezt az édesvizet nem állítjuk meg, nem kezeljük jól, nem használjuk föl, nem forgatjuk be a gazdaságba. Igazából a vízgazdálkodásunk és a vízadta gazdasági lehetőségeink nincsenek kihasználva, mint ahogy most jutottunk el oda, hogy a szennyvíz az földolgozásra kerül, biológiai szennyvíztisztítás után lehetőség van arra, hogy Mezőberény határában az itt gazdálkodók azok öntözés céljából ezt a vizet felhasználják. Tehát Magyarország a tisztított szennyvíz segítségével, az átfolyó édesvizek és a meglévő édesvízi készlet segítségével több oldalról is édesvízi nagyhatalommá válhat, amely potenciális lehetőség nem csak arra, hogy biztosan és jól éljenek a választópolgáraink, hanem ezt megpróbáljuk gazdasági előnnyé változtatni és gazdasági előnnyé transformálni. Dankó Béla képviselőtársam úgy ragadta meg ezt a lehetőséget, hogy részben mindannyiunk számára, de elsősorban az itt élő választópolgárok számára öröm, hogy a beruházás elkészülhetett, és fontos, hogy arra rácsatlakozzanak, már több mint az ingatlan tulajdonosok 75%-a rácsatlakozott a szennyvízhálózatra, ami nagyon komoly előrelépés és nagyon biztató jel, de ezen kívül az is nagyon fontos, hogy Békés megye egy változáson essen keresztül, és egy hátrányos helyzetű megyéből egy prosperáló, növekedő megye legyen. Mi a kormányzatban úgy tekintünk Békés megyére, mint Magyarország egyik tartalékvidékére. Tartalékvidék abban az értelemben, hogy itt még van munkaerő, van készség és képesség a gazdasági növekedésre, jelentős GDP növekedési potenciál van a megyében. Ha a megye átlag jövedelmi viszonyaira, megtermelt adóerőképességére, az itteni foglalkoztatás szintjére, a munkanélküliségi adatokra nézek, akkor azok elmaradnak az ország átlagától, van hová és van honnan fejlődni. Ehhez Dankó Béla képviselőtársam és más Békés megyei önkormányzati vezetők, gazdasági vezetők véleménye szerint az élelmiszeriparon, az agrárgazdaságon, annak is az öntözéses verzióan keresztül vezet az út, ezért tartják nagyon fontosnak, hogy a délalföldi régióban, Békés megyében és Csongrád megyében egy nagy vízgazdálkodási program induljon el, amely lehetővé teszi több százezer hektárnak ezen a vidéken az öntözésbe való bevonását. Magyarország ma 10 millió ember élelmiszer ellátására sem képes ország, miközben 20 millió ember élelmiszer ellátására is képes lehetne. Ennek egyik nagyon fontos föltétele, hiszen élelmiszer importra szoruló ország vagyunk, ennek egyik nagyon fontos föltétele lesz és lehetne, hogy a mezőgazdasági termelés hatékonyságát az öntözés segítségével növeljük. Ez Békés megyében potenciális lehetőség, Csongrád megyében is potenciális lehetőség és kihasználatlan lehetőség. Ehhez felhasználhatjuk a Tisza és a Marosvizét, de föl tudjuk használni az itt keletkező, tisztított, biológiailag tisztított, jó minőségűvé váló szennyvizet is, erre alkalmas állapotba hozza a mai tudomány, kutatás, innováció és az ilyen minőségű beruházások. Ennek a programnak a megvalósításában és társ és partner a magyar kormány, lehetőséget kínálva Békés megye számára az élelmiszeripar területén, de hogy ne csak levegőbe beszéljünk, azt is szerettem volna hangsúlyozni a jövetelemmel, hogy a közlekedés területén, a logisztika területén és az elérhetőség területén is megtettük azt, ami a kormányra hárul, hiszen megépül az M4-es, megépül az M44-es, és összekötjük Békéscsabát Debrecennel a 47-es négysávosításának segítségével. Sok ezer milliárd forintot fogunk elkölteni, csak a 47-es négysávosítása Békéscsaba és Berettyóújfalu között 350 milliárd forintba kerül. Sok ezer milliárdot költünk el az Alföld fölzárkóztatására, a közlekedés, a kötött pályás vasúti közlekedés és a gyorsforgalmi úthálózat, valamint a közlekedési hálózat megerősítése területén, ami az utakat illeti. Ehhez keresünk partnereket minden települési önkormányzatban, minden választópolgárban, a megye vezetésében, bízva és kívánva azt, hogy a megye végre tudjon élni a fölkínált lehetőségekkel. Valamikor, 100 esztendővel ezelőtt, ez a vidéke Magyarországnak az ország központja volt.
Egy tőlünk teljesen független, radikális, brutális döntés eredményeképpen Csongrád megye és Békés megye más megyékkel együtt az ország szélére sodródott. Egyik nap még az ország középpontjában voltunk, valaminek, egy gazdasági, politikai, hatalmi erőnek a középpontjában, és egy másik nap arra ébredtek fel az itt lakók, hogy valaminek a szélén találtuk magunkat. Nem olyan nehezen megérthető, hogy mi a különbség valaminek a szélén lakni, vagy valaminek a közepén, netán a nyugati oldalán lakni. Nekünk az jutott az elmúlt 100 esztendőben, hogy a szélre sodródtunk, ráadásul a keleti szélre sodródtunk, ahol azt gondolom, hogy az itt élő emberekben, ha van kellő ambíció, akarat és szándék, ennek a megváltoztatására kész és képes kormány lehet a szövetségesük. Ezt a szövetséget ajánlom minden itt élő polgártársam számára, gratulálva a mezőberényi polgártársak elmúlt 6 éves fejlesztési programjához, amiről a polgármester úr itt beszélt. 6 milliárd forint elköltése nyilvánvalóan jó nyomokat hagyott a településen, és kívánva azt, hogy újabb források kerüljenek ide. Ebben én, mint az önök szomszédja, aki még távolabb van a központtól, mint önök, jó szövetséges lehetek más képviselőtársaimmal és politikus társaimmal együtt. Végre eljöhet az az időszak, amikor Békés megyének nem csak fényes múltja és hétköznapi jelene, hanem fényes jövője is lehet. Ebben ajánlok szövetséget Mezőberénynek és minden környékbeli településnek. Köszönöm, hogy meghívtak, használják egészséggel. Készült az Építési és Közlekedési Minisztérium és Mezőberény város önkormányzatának megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával.